Sziasztok, Geri vagyok, egy magyar Amerikában. Rengeteg időt és energiát tettem bele, hogy a személyes pénzügyi tudásomat fejleszem, és ezt szeretném veletek is megosztani. Ma a credit score-ról fogok beszélni, elmagyarázom, hogy mi is az, miért fontos, hogy te is akár több ezer dollárt tudj spórolni, úgy, ahogy én is tettem. És ha valamiért nincs időd végignézni ezt a videót, a fő pontok ott vannak a leírásban, magyarul és angolul is. Csak ne felejtsd nyomni egy lájkot, ez nem kerül egy pillanatba se. Akkor kezdjünk is hozzá. Na szóval a credit score az egy személyre szabott mérőszám, amelyet a bankok és más intézmények használnak, hogy minél gyorsabban eldönthessék, hogy mennyire jelent ez számukra kockázatot. Gondolom te is úgy vagy vele, ha valakinek kölcsönt adsz, azt jobban szeretnéd tudni, hogy visszakapod-e, vagy későbbiekben utána kell menni egy baseballütővel. A credit score az egy 300-tól 850-ig terjedő skála, ahol hát kb. 300-tól 650-ig nem igazán jó, 650-től 700-ig oké, és 700 fölött már jónak számít. De ahogy itt látjátok, rengetegféleképpen lehet ezt a skálát beosztályozni. A lényeg, hogyha a te értéked 7-essel kezdődik, akkor az már jónak számít. Na akkor most beszéljünk róla, hogy miért is fontos ez, és hogy miért is kell neked elkezdened foglalkozni vele, ha eddig még nem tetted meg. Credit score, azaz hitel érték, elsősorban legfontosabb hitelek szempontjából, például házhitel, autóhitel, kreditkártya, személyi kölcsönök. Na jó, lehet, hogy te azt mondod, hogy neked nincs szükséged hitelre, te cashből megveszel mindent, neked nincs szükséged, hogy bárki is pénzt kölcsönözzön, abban az esetben is elképzelhető, hogy szükséged van egy jó értékre. Mivel nem csak, hogy hitelelbírálatnál veszik figyelembe a credit score-odat, hanem esetenként, hogyha ki akarsz venni egy albérletet, akkor a landlord megnézheti, hogy mennyire bánsz jól a pénzügyeiddel. Másrésztről bizonyos biztosítások esetében is fontos lehet, függően, hogy milyen az értéked, elképzelhető, hogy többet fogsz fizetni, vagy kevesebbet egy autó, vagy lakásbiztosításnál. Továbbiakban hallottam hírét, én velem még nem fordult elő, de esetenként a munkáltató is megnézheti, hogy milyen értéket képviselsz, és biztos vagyok benne, hogy nem szeretnéd, ha ez lenne az oka, hogy nem kapod meg azt az állást, amire jelentkeztél. Na akkor térjünk vissza akkor a hitelek szempontjából, mert elképzelhető, hogy beletartozol abba a 90-99% az embereknek, akik az életük során egy ponton szeretnének hitelt felvenni, akár egy autóra, akár egy házra. A credit score nem csak azért fontos, hogy megkapd azt az aktuális hitelt, amit megigényeltél, hanem azért is fontos lehet, hogy milyen feltételekkel kapod meg. Akkor nézzünk meg egy példát a nerdwallet.com segítségével. Vegyünk két személyt, Katit és Petit, mondjuk azt, hogy mind a ketten 25 évesek, mind a ketten ugyanannyit keresnek, és szeretnének mind a ketten venni egy új autót $20,000 értékbe. Letesznek $4,000, vegyük Katit akkor, akinek egy jó credit score-ja van, legyen mondjuk 740, ebben az esetben a nerdwallet.com szerint ő a Prime kategóriába tartozik, egy új autó értékébe az ő kamatja 4,56, vegyük 60 hónapos futamidőt. Akkor az ő esetében ez $299. Akkor vegyük a példáját Petinek, akinek a credit score-ja legyen 540, ami nem igazán jónak számít. Ő ez esetben a subprime kategóriába tartozik. Nerdwallet.com szerint ez egy 11,89%-os kamat. Ugyanúgy 60 hónap, ugyanúgy $20,000, ugyanúgy 4,000 teszünk le. Az ő esetében a havi törlesztő rész az $355 lesz. Ha összehasonlítjuk a kettőnknek a fizetési kötelezettségét, akkor látjuk, hogy Petinek több mint $55 havi szinten kell befizetnie, csak abból az okból kifolyólag, hogy az ő credit score-ja alacsonyabb. Ha mind a ketten kifizetik ezt a 60 hónapos hitelt, akkor láthatjátok, hogy Peti több mint $3,000 többet fog fizetni, mint ahogy Kati tette volna. De mit tudnál csinálni ezzel az extra $3,000? Nekem lenne helye. Letisztáztuk, hogy miért fontos is akkor a credit score, nézzük meg akkor, hogy miből is áll. A credit score-odat 5 tényező határozza meg. Az első és legfontosabb az a payment history, azaz a fizetési történeted. Az azt jelenti, hogy milyen rendszerességgel mindig időben fizetted-e
a számláidat. Ez a legfontosabb tényező, mindenképp figyelni kell rá, hogy minden időben legyen fizetve. A második legfontosabb szempont az, hogy mekkora összeggel tartozol. Ez azt jelenti, hogy mekkora hitelkereted van, és abból mennyit költöttél el. Tételezzük fel, hogy van $1000 hitelkeretet, ha abból $900 minden hónapban elköltesz, akkor a hitelezők számára te nagyobb kockázatot jelentesz, mint az, aki csak mondjuk $100 költ el. Az első esetben a te költekezésed 90% a hitelkeretednek, másodikban csak 10%. Credit Score szempontjából az a legjobb, hogyha ez az arány 30% alatt van. Erre egy személyes példát is tudok mutatni. 2019. júliusában többet költöttem, mint ez a 30% arány. Látjátok, így erősen le is csökkent az én credit score-om, de miután kifizettem mindent, és a következő hónapban ezt már 30% alatt tartottam, egyből vissza is ugrott ugyanarra a pontra. A következő szempont az, hogy milyen régóta van neked credit score-od gyakorlatilag. Szóval a maradék két szempont az csak 10-10%-ban jelent. Az egyik az, hogy mennyi új kreditkártyát, hitelt vettél fel, a második pedig az, hogy milyen típusúakat vettél fel. Ebben az esetben azt szeretnék, hogy minél többféle hitellel megbirkóztál már, azaz volt kreditkártyád, volt autóhiteled, volt házhiteled, de hogy látjátok, 10% ez nem a legfontosabb. Akkor beszéljünk róla, és akkor hogyan is kezdheted te is elépíteni akkor. Ahogy láttátok, az egyik fontos szempontja a credit score-nak, hogy legyen valamiféle kredited. A legegyszerűbb módja erre az egy kreditkártya. A legegyszerűbb módja, hogy bemész a helyi bankodba, és kérsz egy kreditkártyát. Valószínűleg elsőre csak egy secured kreditkártyát fogsz kapni, ami azt jelenti, hogy egy bizonyos összeget kell befizetned, és ha valamilyen oknál fogva te nem fizeted ki a hitelkártyádat, abból az összegből fogják azt fedezni. És természetesen nem akarod ezt tenni, te jó kisfiú kislány leszel, és mindent kifizetsz időbe. Bizonyos idő után, hogyha jól kezelted a kártyádat, akkor ez egy átalakulhat egy rendes hitelkártyával, és onnantól kezdve egy bizonyos nagyobb összegű hitelkeretet fogsz kapni. A legfontosabb dolog, amikor hitelkártyát igényelsz, egyrésztről, hogy ne legyen éves díja. Abban az esetben, hogyha a kártya ajánl olyan extra dolgokat, amiért érdemes kifizetni ezt az éves díjat, abban az esetben oké, de most, hogyha tényleg az első kártyádról beszéljünk, akkor legyen egy olyan, aminek nincsen éves díja. Másrésztről, ha lehet, a legjobb az az, hogyha egy olyan kártyát igényelsz, aminek van cashback funkciója, azaz minden egyes vásárlás után egy bizonyos összeget visszakapsz. Az én ilyen első kártyám az a Bank of America-nál volt, én is egy secured kártyával kezdtem, egy idő után ez ugye átalakult egy rendes kreditkártyává, és volt olyan szerencsém, hogy ez egy cashback kártya, azaz tényleg minden egyes hónapban a költekezésem egy bizonyos százalékát visszakapom. Szeretem az extra money-t. Másik ilyen, hogyha ismersz valakit, akinek van kreditkártyája, és elég jó credit score-ja van, akkor az a személy rátehet az ő kártyájára. Vannak más opciók is, ahol elkezdheted építeni a credit score-odat, de azokat nem szeretem, mert egyrésztről vagy kockázatosak, vagy pénzbe kerülnek. Az egyik ilyen, hogy valakivel együtt hitelt felveszel, azaz kezes leszel. Ebben az esetben, hogyha másik személy nem fizeti a hitelét, onnantól kezdve jogilag te is felelős vagy fizetni azt. A másik ilyen opció az pedig a kredit építő hitelek, ami esetében felveszel egy hitelt egy banktól, csak abból a célból, hogy építsd a kreditedet. Ebben az esetben viszont van kamat, amit ugye azt a kamatot is vissza kell fizetned. Azaz pénzbe kerül. Én nem használtam ezeket az extra opciókat, szimplán csak nyitottam először egy kártyát, aztán még egy kártyát, és mivel mindig kifizettem ezeket, ezért az én credit score-om simán 700 felé ment. Na, ha eljutottatok erre a pontra, akkor már van fogalmatok róla, hogy mi az a credit score, miért fontos, hogyan kezdhetitek el ti is építeni, és így már csak két dolog maradt hátra. Az egyik az, hogy elkezdjétek építeni, a másik pedig az, hogy megnyomjátok a like gombot. Na szóval, ha tetszett és vagy hasznos volt, amit eddig hallottatok, akkor tényleg nyomjatok egy lájkot, osszátok meg másokkal is, és iratkozzatok fel. Na akkor már ennyit, és akkor találkozunk legközelebb.